Sziasztok, én Tifog vagyok, és ez egy bemutatkozó videó lesz. Kicsit hangos vagyok, már hangosan beszélek, már a tabletem úgymond közel is hajolok egy kicsit, hogy halljatok jobban engemet, mert a laptopom olyan, hogy felülveszi a hangot, és azért közel kell halljak, hogy jobban halljatok engemet. Ez egy bemutatkozó videó lesz, én fogok erre a csatornára több videót csinálni, úgy lett volna oda én meg a haverom csinálunk, de végül a haverom még valami okok miatt nem tudott segíteni, ezért úgy gondoltam, egyedül nekivágok, és ennek a csatornának. Nem tudom, mi lesz az iskolával, mert lehet, hogy iskola közben kicsit megszorulok a tanulás miatt, mert megszorulok. És sokan írták, hogy látták, hogy kész a csatorna, volt videó, letörlődött, igen, le volt törölve, mert hülye videók voltak, ezért letöröltem. Így kérdezték azt is, hogy hány éves volt, 15 éves vagyok, hát 8-os vagyok, ezt is kérdezték, 3-os vagy 8-os vagyok, és láttam lesznek a vizsgák, és ugye a 8. végén vannak vizsgák, és látod, az miatt meg fogok sorolni, mert tanulnom is kell, meg videót is csináljak, ez nem biztos, hogy sikerül. Megpróbálok videókat csinálni, attól függ, hogy próbálkozok, és mindenről lesz videó, Minecraft, szerezek lesznek, FIFA-ról is lesz videó, és a haverjaimmal focizunk, arról is csinálok videókat, és minden marhasságra próbálok videót csinálni. És hát attól függ, hogy nem biztos, hogy sok játék lesz rajta, lehet, hogy több netes lesz már, de nem biztos, hogy megpróbálom, hogy ne netes játékok legyenek, hanem letöltős játékok. Attól függ, hogy a laptopon mennyire bírja meg, ha megbírja, akkor jó. Ha tetszett a videó, akkor lájkolj és komment és iratkozzatok fel, ti fogoltam. Sziasztok!